csinálni tényleg? Szamából. Vízgát, értitek? Engem érdekel, mennyi? A szorba egy. Az. Ilyen faksúlyú. Csuki. Faksúlyúra nincs. Csak fengsúly. És mi van? Pedig azért battasztod, hogy már nem jut eszembe semmi, csak az, hogy hát most eszembe. Miért jó, hogy nem a kifli jutott eszembe? Mi akkor bazdmeg zseni lennék, mert mi azok mi? Eszembe jutott a kifli? Csókoljátok meg. Tudod, mi fog nekem még egyszer eszembe? Lófasz, jön itt csikánom, nem csinál. Nekem rádió. Különben nem csillag, hanem meteorral. Tudod? Ahogy beérkezik a föld légkörébe, felforrósodik. Jó van, hagyjad le szóval. Én azon egyet csikálok. Figyelj! Figyelj! Tényleg ott van. Ott nem is. Ez elzőjön. Láttam. Robi? Fél. Gyors. Zavasz. Elindul világ értelmű a kozmoszból egy kavicsocska, egy kis kődarab. A véletlenek. Figyeljtek ide, a véletlenek. Hány százalék az esélye annak, hogy a világegyetem kis darabja? Pont akkor nyomja agyon kavicsot, amikor az hazafelé leszáll a bicikléjéről, hogy könnyítsen magán, mert meghajtotta a szemesból. Hány százalék esély volt? Hát, kavicsnál 50. Vagy ráesik, vagy nem. Hát én kavics csokire most már ezére vagy. Csoki. Üdvösket. Igen, biztos, hogy jó irányba megyünk. Én ezt nem bírom. Orvos is megmondta, hogy én ezt nem bírom. Maradjál már!